Szilágyi László a nevem. 44 éves vagyok, párommal és 2 kislányommal Száron élek egy kis parasztházban. 20 éve dolgozom a közösségekért és a környezetvédelmért, és azt hiszem, jelenlegi életformám nincs ellentétben az általam hirdetett elvekkel. Ha lehet, más a politika jelöltjeként indulok a választáson Tatabányán. Kérem, támogasson szavazatával és válassza az LMP listáját. Köszönöm. Kedves tatabányaiak, a Lehet Más a Politika egy vadonatúj párt, új, fiatal, dinamikus erők alapították, egyre nagyobb a társadalmi bázisunk, egyre több civil szervezet áll mögénk, és egyre több szakember segít nekünk. Ugyanakkor nem vagyunk érintettek korrupciós botrányokban, nincsenek korrupciós vádak, nincsenek milliárdos támogatóink, és alig-alig bírjuk összekaparni a kampányra való pénzeket. A programunknak 3 sarokköve van: a zöld fordulat, a tiszta közélet és az egyenlő esélyek. Mit jelent számunkra a zöld fordulat? Egy fenntartható Magyarországot jelent. Mi úgy tekintünk a környezetvédelemre, ahol rengeteg munkalehetőség van. Akár az épületek szigetelésében, akár a megújuló energiaszektorban, akár a mezőgazdaságban. A vidékpolitika az LMP számára kulcsfontosságú, hiszen sok-sok embert tudnánk ott foglalkoztatni a hagyományos módon, és nem a nagy, hatalmas birtokokra alapult gépies mezőgazdaságot kell preferálni, hanem azt a mezőgazdaságot, ahol nagyon sok ember dolgozik és boldogul, és megtermeli nekünk, városi, tatabányai embereknek az egészséges élelmiszert. Élhető lakótelepeket kell teremtenünk, reális közműdíjakkal, sok-sok zöld felülettel, közbiztonsággal, hogy nyugodtan leengedhessük a gyereket a játszótérre játszani, és közösségeket kell újra formálnunk. A magyar társadalomnak az egyik legnagyobb betegsége, hogy felbomlottak a közösségeink. A tiszta közélet megint csak kulcsfontosságú a magyar társadalom számára. Minden réteget, minden napjainkat áthatja a korrupció, és ezt nyilvánvalóan nem lehet így hagyni. Már 1,5 évvel ezelőtt közzétettük a korrupció ellenes 12 pontunkat, eddig nem nagyon sok vízhangja volt a politikai osztály részéről, de hogyha a parlamentbe jutunk, akkor érvényt tudunk szerezni majd neki, hogy ne is lehessen korruptan viselkedni, ne is lehessen közpénzeket eltüntetni. Nagyon jó lenne, hogyha részvételen tudnánk érdemben javítani, nem egyik pillanatról a másikra, hanem szépen lassan és lépésről lépésre. Hiszen az érdektelenség a közön a legnagyobb probléma a mai magyar társadalomban. Az emberek elfordultak a politikától, alig-alig politizálnak, alig lehet őket az utcán megállítani egy politikai szórólappal, nem figyelik a hirdetéseket, és nem figyelik a képviselők munkáját. Állampolgári tanácsokban, civil szervezetekben kellene megerősítenünk a civil politikát. A magyar társadalomban 6-700 ezer ember él mély szegénységben, és ez szinte már azt mondom, hogy szégyen, és mindenképpen tarthatatlan. Roma családok élnek olyan körülmények között, ami nem embereknek való, és ezt nyilvánvalóan nem hagyhatjuk így, mi, akik felvilágosultak középosztályhoz tartozunk. Létrehoztunk egy színvak szegény politikát, kidolgoztunk egy olyan programot, ahol teljesen mindegy, hogy kinek milyen a származása és milyen a bőrszíne, egyformán kell, hogy részesedjen a társadalmi javakból, az oktatásból, a lakásokból, az adórendszer mindenféle javaiból és a segélyekből is. Az oktatás számunkra kulcsfontosságú, vissza kell szereznünk az oktatás presztízsét, meg kell mondanunk a társadalomnak, hogy tanárok nélkül és jól fizetett tanárok nélkül ez az ország nem fog működni. Megszüntetjük a diplomás túlképzést, és a szakképzést fogjuk megerősíteni. Kedves tatabányaiak, arra biztatom önöket, hogy szavazzanak a Lehet Más a Politikára, hiszen érdemes. 8-9%-kal biztos befutónak számítunk, és ott leszünk a parlamentben. Nem elveszett szavazat, amit az LMP-re adnak le. És ennek az országnak nagyon nagy szüksége lenne egy generációváltásra. Le kell váltani a megújulásra képtelen politikai osztályt, amelyik ilyen politikai, gazdasági és morális válságba taszította az országot. Új arcokra és felkészült szakemberekre van itt szükség, és a Lehet Más a Politikában igencsak sok új arc és felkészült szakember van. A hosszú távú cél az, hogy egy egészségesebb és jókedvűbb Magyarországban tudjunk élni. A Lehet Más a Politika ezért fog dolgozni a parlamentben. Kérem, olvassák el a teljes programunkat, a honlapunkon látható www.szilágyilászló.hu-t keressék, és ebben minden programelemhez hozzá tudnak szólni. Kérem, támogassanak engem személy szerint szavazatukkal, és a Lehet Más a Politika listáját is. Köszönöm a figyelmüket.